Na most jobban játszik egyértelműen, 70 Workeren Phantomon, Panda Territory szerintem, a Hydroling Bane, csak a lurker playek. Azokban szerintem nagyon-nagyon erős, jóval magasabb, amit az MMR-je is mutat. Pandában sok van, és ez itt mutatkozik meg ezekben a játékokban. Elképesztő, amit művel, nagyobb konzisztenciával akár az élbolyba is törhet. Van esélye arra, hogy a top 4-be is bekerüljön a Vortexen, hogyha így halad. A játékokkal igazából már nagyon gyerekkoromban ismerkedtem meg. Édesapám szerencsére nagyon szeretett volna beletekinteni, hogy még régen, akkor még Magyarországra ide kerültek a számítógépek, hogy ez hogy is és miként működik, hogy mit tud rajta csinálni. És úgy vett még régen egy nagyon jó ajánlatot, egy ilyen olcsóbb számítógépet, amin azért mentek könnyebb játékok. Ez így szépen lassan így én is találkoztam vele ezzel kapcsolatban, és hát unokatestvérek, barátok folyamán így hozzáismerkedtem a videójátékokhoz, és ez azóta velem van. A Starcrafthoz szerintem egy ilyen még oldás lehettem, vagy még azelőtt, amikor először megtalálkoztam vele, kedves unokabátyám mutatta be a játékot, és ott akkor a kampány kapott el nagyon, és az vonzott be annyira. Azt nagyon élveztem, de emlékszem, hogy akkor még ilyen profin, nem is az, hogy profin, de mondjuk nem kampányba, AI ellen, tudom, hogy nagyon problémás volt, mert ez egy nehéz játék volt annó, főleg, hogyha nem értetted még mondjuk gyerekként, hogy pontosan mi és hogyan is működik. Úgyhogy ott még nagyon az elején komolyabban nem foglalkoztam vele, az is csak egy játék volt a sok közül, amivel így találkoztam. Ellenfele pedig az a Panda, a jobb felső sarokban sárga zerg játékosként, akit sosem lehet leírni, ugye már említettük a HPS-beli menetelését. Előtte ugye a magyar Starcraft széna tudom, hogy létezett, de nem voltam részese soha. Bár így néha elő-elővettem a játékot, de komolyan nem tudtam játszani vele, akkor szerintem még így mentálom nem volt olyan szinten, hogy én egy komoly 1v1 játékkal tudjak játszani, mert emlékszem, hogy leültem játszani, kikaptam 3-szor, és akkor felbaszott, és visszamentem League of Legends-ezni. Ott ugye nem lehetett, hát ott volt mindenki más, akit lehetett szidni, hogy miért vesztünk, stb. Ott az nagyon nehezen indult el nekem, és ezért nem is ragadt meg nagyon a játék. Majd így valahogy középiskola tájékán elkezdtem megint játszani vele, akkor úgy, hát nem azt mondom, hogy komolyabban, de ott például Loco TV, illetve régi Pingvin harcos által közvetített meccseket kezdtem el nézni, és így megtetszett a játék így mondjuk egy második alkalommal, és elindult, még azt hiszem Koei szervezte az első ilyen Covid kupát, nem is tudom ezt pontosan hogy hívták, és azt valahogy szembe jött velem az interneten, így teljesen véletlenül egyébként, mert úgy nem volt annyira mondjuk a része így a mindennapjaimnak, hogy akár az interneten is ezt keressem, és szembe jött velem, és így néztem a játékosokat, láttam, hogy MMR-eket, illetve ligákat mondanak, hogy hát azért én sem vagyok olyan messze a dologtól, mi lenne, hogyha megpróbálnám. Elkezdtem játszani picit komolyabban, több időt öltem rá, próbáltam figyelni, nem pedig csak így funból játszani. És így szépen lassan rájöttem, hogy egyébként én is el tudok érni ilyen szintekre, és azt hiszem a Kaba szervezte első HST-n. Azon jelentkeztem és indultam el, és hát onnan meg szerintem mindenki követhette az utamat. Akkor még egy, inkább Diamond játékosként kezdtem el játszani, és azóta vagyok, ilyen fejlődő. Azóta is fejlődök igazából. Játékosra annyit kell tudni, hogy viszonylag közel vannak most jelenleg egymás az MMR-ben. Tutyi az Diamondos, én úgy tudom, hogy még nem volt Master szinten MMR-ben körülbelül. Ez a 4002-4003 lehet talán a maximuma. És bal alsó sarokban világos kék zergként indul Seekers csapat játékosa. Tutyi. Igen, és az épületet kifókuszált, ugye még kicsit hidrákat le is szedi, annyi rócsot le DPS-en, hogy nagyon sok idő lett volna a mutáknak, úgyhogy gratulálunk Tutyinak, 2-1-re elhozta, és ez aztán nagyon közeli meccs volt, az biztos. Szerintem az első versenyen, amikor indultam, ez ilyen Diamond 1 talán, nem tudom pontosan, hogy ezeknek mi a megnevezésen, az 3800-3700 már lehetett, amire a legmagasabb szint, amit elértem, az a 4800, illetve 4900 már volt, az volt a peakem szerintem, amit elértem valaha, azt azóta is sikerült elérni.
ezen még szeretnék dolgozni, de még az a píkem egyenlőre. Úgy tudom, hogy hát úgy emlékszem, azért nincsenek ilyen pontos emlékeim, hogy milyen eredményeim lettek még akár az első HST-ken. Arra emlékszem, hogy ez a nem ugye most már main divíziónak nevezzük, de hogy mondjuk az ilyen B divízió, ez a Master Liga alja játékosok, én általában ott tudtam jó eredményeket hozni, ilyen, hát igazából meglepő és általában upset eredményeket elérni, és ugye ez azóta is kíséri a kvázi karrieremet a magyar Starcraftban. A legnagyobb upset, hát mindig van új és új upset szerencsére. Ennek nagyon szoktam örülni, hogyha tudok egy ilyet hozni. A legnagyobb upset szerintem, amikor először megvertem Freeman-t egy BO3-ba és hoztam tőle egy mapot, szerintem az volt a legnagyobb upset, amire így emlékszem, és tudom, hogy annak volt hangja is, mert azt hallgattam utána egy darabig. Hátránya van Freemannek. És megint le kell cancelezni azt a base-t, és most a screeneket is beszeroundálják azok a lingek, bélünket hozni Freeman, úgyhogy Tutyi szerintem itt lehet, hogy megnyeri ezt a gémet. Nekem a legemlékezetesebb eredményem, illetve hát a legjobb eredményem kvázi, az a HPS offline LAN volt, ahol hát sikerült bejutnom egy nehéz selejtező után, és számomra a legmeglepőbb eredményre sikerült a második helyig menetelnem, ahol például Freeman-t is legyőztem egy BO3-ba, illetve nehéz harcot adtam Nihednek azért, hogy megnyerje azt az első helyet. Azt szerintem, ami nekem a legbüszkébb esemény, illetve versenyem volt. A második helyezettünk, nagyon szép eredmény szerintem. A Nations League, amikor először hallottam, nekem újdonság volt, én már emlékeztem rá, hogy volt Nation War, de így Nations League-ről, hogy kicsit könnyedebb játék, vagy hát nem, hogy könnyedebb, de hogy nem olyan profi játékosok játszanak, az nekem még új volt, és akkor Aztex volt az, aki megkeresett, hogy szeretnének indulni, és hogy szeretnék, hogyha a csapatba játszanék, amire igazából még nagyon sok mindenre egyből igen mondtam, mert hogy mi veszteni valóban van benne, meg legalább fanulunk egy picit, de azután rájöttem, hogy nekem nagyon tetszik ez, mert több emberrel így a csapatból így jobb kapcsolatba kerültünk, illetve többször voltak akár heti szinten gyakorlások, illetve hát nagyon sokat fanoltunk a versenyek miatt, különböző szezonokon át, mindig jöttek új játékosok a csapatba, illetve mentek el, de hogy volt mindig egy olyan magja, aki így összetartóan játszott együtt, illetve tényleg támogatták egymást egyfolytában. A Magyar Nation League team, ez így szépen összeállt, és azóta is nagyon örülök, hogy ez megtörtént, mert mindenkivel jó kapcsolatban vagyunk, illetve ez egy mindennapjunk része a Starcraft-tal, hogy velük így beszélgetünk, gyakorlunk. Illetve még egy nagyon bónusz volt az, hogy Aztex által sokszor felhozott focira Nations League-gel el tudtunk menni, illetve még mindig szervezések alatt vannak ilyenek, így élőben is találkozhattam mindenkivel, ez egy nagyon nagy pluszpont volt, nagyon örültem neki. Ugye a tavalyi LAN eseményre engem azért kicsit rosszul érintett, hogy nem tudtam bejutni, nagyon szerettem volna még egy LAN eseményen játszani, az volt a célom is, hogy ha nem is egy nagyon esélyes pozícióba kerüljek, de legalább ott tudjak lenni, mint játékos. Ez nekem egy nagyon nagy élmény volt az első LAN is, és szerettem volna, hogy ez még egyszer valamilyen szinten megismétlődik. A kerekek közre fogja, ez nagyon-nagyon szép volt Wintertől. Leszedi az összes oldalt, és ott a GG Panda oldalán. Kapásból nagyon-nagyon szépen mentek a Stormok, Winter csak úgy, ahogy az első 3 mérkőzést. Nagyon hasonlóan ezt a negediket is behúzza. Nekem ez nagyon rosszul érintett, amikor ott nem sikerült bejutni, bár az esemény maga nagyon tetszett, nagyon jó volt, de mégiscsak más szempontból szerettem volna oda elmenni, más célokkal. Ez most a Last Chance Qualifier-ön azért meg fogom mutatni, hogy most ez nem fog megtörténni, és játékosként szeretnék részt venni a következő LAN-on, és azt meg is fogjuk valósítani. Ebben nincs kétségem. Nem látom azt a világot, ahol nem kerülök be most az utolsó qualifierrel, de remélem nem lesznek meglepetések ebből a szempontból. Más és ott is a GG Panda ezt a mérkőzést is megnyeri 2-1-re. És 2-1, ezzel Panda veretlenül jut tovább a csoportból. Itt nagyon szép teljesítmény tőle. Mappokat ugyan losszolt, de minden meccsét megnyerte. Nagyon nagy pont volt, amikor tényleg az első LAN-on láttam, és most ezt szeretném még egyszer, ha lehet, megélni. És hát most minden előjelszerűen sokkal nagyobb lesz, mint az első. Aztex egy nagy esemény szervezés, ezt szeretné én is, illetve szerintem mindenki meglátni, hogy milyen lesz. 2 csoportba lesz lehetőség lépni,
és én szeretném mindenképpen, hogy hogyha jól emlékszem, Nihed, Rubigi és Order csoportba kerüljek negyedikként. A legjobb matchupom az EVT, és szerintem ott nagyon jó esélyem lenne, ha eleget gyakorlok rá, hogy onnan még ki is jussak a top 4-be. Úgy hiszem, hogy nekem az az egyik legjobb lehetőségem rá. Panda az elmúlt években Magyarország egyértelműen második legjobb zergjátékossá nőtte ki magát. Elég sokat fejlődött ez alatt a néhány év alatt, és az idei Vortex Circuitben is meg tudta mutatni a tudását. Ugye főleg néhány winnel, például PS ellen, de most már Nihed ellen, Rubigi ellen is Mosten és mapokat tud hozni, úgyhogy mindenféleképpen érdekes lesz majd top 8-ban az ő teljesítményét figyelemmel kísérni, illetve az egynapos tornamentek különösen fekszenek neki, mivel a HPS Sunday Cup 1 és a 2-n is harmadik helyezést ért el, néhány nagyon nagy nevet is Az a tervem, hogy replay elemzésbe kezdek, bár ezt eddig nem volt egy nagy szokásom, de most szeretném ezt bevezetni, mert tudom, hogy ez sok és jó eredményhez vezet, illetve még meglátom, nagyon sokat gondolkoztam azon, hogy coachot fogadok, vagy ha nem is fogadok, de legalább valamilyen szinten megpróbálok involválni valakit, aki ebben tud segíteni majd, hogy hát ha a lehető legjobb eredményt tudom elérni vele, és hát ha tudok upsetet hozni emberek ellen. Még nem tudom, hogy ennek milyen realitása van, de lehetőleg szeretnék ezzel így komolyabban foglalkozni, és szeretném, hogy valaki így segítsen harmadik oldalról benne, mert tudom, hogy bár jó mechanikáim vannak a játékhoz, de a játék mélyebb tudása, vannak problémáim, illetve hiányossága, amit nagyon sokan ki szoktak emelni, illetve az éppen adott szituációk olvasásában se vagyok a legjobb, amiben szerintem mások tudnának segíteni. Illetve egy külső harmadik szemlélő sokkal egyszerűbben rá tud mutatni a problémákra. Hát legjobb esetben egy meccsre a felkészülésem, ha már csak az előtte lévő pár óráról van szó, általában ez úgy szokott történni, hogy megpróbálok kicsit lenyugodni, picit kitekinteni mindenből, általában ez úgy szokott kinézni, hogy elmegyek sétálni, kiülök a napra, vagy próbálom elvenni a gondolataimat róla, csinálok egy kávét, és amint az idő szépen rátekintek, hogy akkor ez hogy is és miként fog lemenni ez a éppen való mérkőzés. Úgy látom, hogy megint egy picit reneszánszát éli a magyar Starcraft. Ugye a HPS, az Endgame, illetve most a Sunday Cup, az látszólag olyan kezdeményezések, hát nem kezdeményezések, de látszik, hogy egyre aktívabban foglalkozunk mi is vele, és mi is egyre több energiát adunk bele. Nagyon örülök, hogy ez kvázi ilyen mód eljött megint, mivel régen féltem attól, hogy ez szépen el fog halni így a Starcraft, nem csak magyar oldalról, hanem úgy egyébként is, de így nagyon örülök annak, hogy ezt így mi is ilyen energia és időbedobással tudjuk csinálni, és nagyon örülök, hogy ezek így mennek még azóta is. Mit adott neked a játék? Mentális problémák. Talán amit én kaptam ettől, az a kitartás, amit enélkül lehet, hogy sokkal nehezebben találtam volna meg, és egy sokkal hosszabb út lett volna, de hogyha tényleg itt az fog jó lenni, és az fog kiemelkedő lenni az ilyen helyeken, így e-sportba, vagy akár normális sportba, aki kitartó, és aki beleteszi az órákat. Aki minden nap odaáll, és küzd azért, hogy jó legyen. Nekem ebből a kitartást adta meg a játék. Lehetőleg, hát Starcraftban nekem igazából két nagy célom van. Egy lehetőleg szép helyet hozni Vortex offline kupán, illetve hogy egyszer még elérjem a Grandmastert. Nekem ez így kvázi a két legnagyobb célom a játékban. Hát, ilyen, hogy Panda Legacy, hogyha majd egyszer netán valamikor vége lesz a játéknak, vagy ennek a szériának, hogy tényleg elhagyjuk végleg majd a játékot. Én őszintén sose gondoltam, hogy lesz ilyen, és sose számítottam rá, és nem építettem rá, hogy legyen bármilyen Legacy, hogy majd bárki visszatekintve így vagy úgy nézzen rám. Mindig csak így a pillanatot szeretném megélni, és hát remélem ez minél jobb lesz majd a visszatekintése, de én sose gondoltam, és nem is fogok arra gondolni, hogy majd erre máshogy tekint vissza. Nekem a Starcraft leginkább hát ezt a folyamatos küzdést jelenti. Mindig új problémák, mindig új nehézségek állnak eléd, mindig valami váratlan jön veled szembe, és mindig erre kell kvázi egy választ adni, valahogy adoptálódni különböző szituációkban. Nekem ez a folyamatos küzdés, ez a fejlődés, amit jelent a játék. Starcraft 2 közösségnek csak azt tudom üzenni, hogy kitartás. Nagyon jó tud lenni a játék, de legyünk kitartóak mellette,
mert bár már nagyon régóta nehéz helyzetben van a játék, de elhiszem, hogy ez még változhat, és hogy ez még visszanyúlhatnak emberek. Nagyon remélem, hogy elég ideig ki fog tartani majd a közösség. Ha vannak panda rajongók, hát azoknak nagyon köszönöm, illetve nagyon remélem, hogy az eljövendőben még lesznek többen. Susa Máté vagyok, Panda, és az a Signature Series. Oh my god, this surround is real. Oh my god, it's like, Roaches on almost all 360. sides. Almost 360 surround, at least a 180, that's for sure.